Üdvözlök mindenkit! Ez itt a Digit Podcast. Személyi László vagyok, a Future-nál vezető partnere, és társam a krimiben Szekér Zoltán, az Odeon Data és a Sailing Hangar alapító ügyvezetője. Sziasztok, jó napot kívánok! A Digit Podcast célja, hogy akit nem elégítenek ki a felszínes cikkek és a hangzatos jelszavak, az közelebb kerülhessen a digitalizáció és az informatika mai meghatározó trendjeihez. Mi itt a mélyére fogunk ásni a dolgoknak. Ez itt a Digit Podcast Deltával közös felvételünk következő epizódja, ahol a mai vendégeink Orava Violetta, Apple Senior termékmenedzser, Kovács László, IT támogatási és szolgáltatási vezető, és Kóté László, operatív és marketing vezérigazgató helyettes. Köszöntelek benneteket. Szia Zoli! Sziasztok! Sziasztok! A mai témánk Apple. Ki mást hívhatunk volna szakértőnek? Egy nagyon kedves előadást láttam tőled, szintén egy Delta üzleti reggelin, amikor elmondtál egy csomó mindent az Apple-ről, és én így tátott szájjal figyeltem. Mit lehet tudni erről az Apple termékről? Mert egy kicsit ilyen misztikus. Tudsz nekem, vagy tudsz a hallgatóknak kis tanácsot adni? Nos, amit te hallottál, az szerintem egy iPad fókuszú előadásom volt az IT Business Club keretein belül. De alapvetőleg ugye nem csak az iPad létezik, think out of the box, ahogy Jobs is mondta. És mennyire kell kimenni a boxból? Van egy olyan 2-3 ezer cikkszám az Apple életében, úgyhogy... De keveset mondtam, most a logisztikás kollégák biztosan fogják a fejüket, biztos, hogy Mert több csak van. 2900-at tudnak fejből. Körülbelül igen. Egyébként valóban így van, ez egy ilyen érdekesség, hogyha erre ki lehet térni. Egymás között a kollégákkal nagyon sokszor cikkszámokban beszélgetünk. Wow. Laci, hogy jött a Delta életébe ez az Apple termékvonal? Igazából két és fél évvel ezelőtt a Delta menedzsmentje mert nagyot álmodni. Ugye az Apple, és valószínűleg Violetta ezt majd cáfolni fogja, eredetileg egy retail terméknek indult, főleg Magyarországon. Ugye előző életemben nekem megadatott, hogy több évet eltöltöttem retail áruházláncnak az élén, és ott nagyon sok Apple terméket értékesítettünk, de az, hogy ez megjelenjen Enterprise-ba, vagy B2B-ba, tehát klasszikus üzleti szegmensbe, ez még azt gondolom, hogy még mai nap is unikális. Álmodtunk egy nagyot, hála Istennek mind a tulajdonosi kör, mind a Deltának a felső vezetősége maximálisan támogatta ezt a projektet, és nagyon büszke vagyok arra, hogy két és fél év alatt egy olyan szignifikáns forgalmat el tudtunk érni az Apple életébe, és erre majd későbbiekben vélhetően Violetta is, meg Laci is ki fog térni, hogy már Európa szintű projekteket tudunk lebonyolítani, amire mi nagyon büszkék vagyunk. Következő kérdésem, Laci. Nagyon sokat beszélünk arról, hogy vállalat, meg Apple, de hogy azért ez üzleti felhasználásra, én tudom, hogy Amerikában szinte mindenki ezt használja, de Magyarországon azért teljesen más egy kicsit a beállítottság. Kibervonalon, meg kibervédelmi vonalon, ez hogy jön össze? De mennyire lehet védeni ezeket az eszközöket? De elmondom neked, hogy a védhetőség ugye már alapból benne vannak ezekben az eszközökben. Tehát, hogyha valaki vesz egy ilyen terméket, akkor alapból kap már vele olyan megoldásokat, például ugye fizikai hardware alapú titkosítás van már bennük, olyan kulcsokat tud generálni, amit mondjuk nem lehet föltörni a ma ismert technológiákkal sem még, illetve csak nagyon-nagyon hosszú távon lehet, van neki olyan fájltitkosító szolgáltatása, amit megint csak nem lehet visszafejteni. Tehát meg tudnak jelenni, amikor először én meghallottam azt, hogy Lacék örömmel töltötte Lacéket, hogy mi elnyertük ezt a helyezést, vagy nem is tudom, elnyertük ezt a szintet. Nekem az első az volt, amikor megjelent a Laci az irodámba, és mondta, hogy az egyik menedzsment tagnak be kell üzemelni egy Apple eszközt úgy, hogy az a céges vállalati környezetben integrálhatóan működjön. És akkor, amikor tudod, amit te is mondasz, hogy ez külföldön elterjedt dolog, Magyarországon még azért félnek tőle az emberek, hogy úristen, lehet ilyet használni. Megnyugtatok mindenkit, lehet, ma már eljutottak oda, mind a Microsoft is belátta, hogy nem lehet megkerülni az Apple-t, az Apple is valahol belátta, hogy a Microsoft-tal együtt kell dolgozni, hogy be lehet őket léptetni tartományba, tehát vállalati környezetben lehet használni az Apple termékeket a megfelelő beállításokkal, jogosultságokkal, és össze lehet őket kapcsolni úgy azokkal a felhős megoldásokkal, amik mostanra már elterjedtek lettek. Visszautalva az előző podcast beszélgetésünkre, ott egy kicsit jobban taglaltuk ezeket a biztonsági szerepeket és az ehhez kapcsolódó témákat.
Ha szeretnétek, hallgassátok vissza, ott is kitértünk nagyon sok érdekes dologra. Hagy egészítsem ki a Lacit egy gondolat erejéig, és azt gondolom, hogy ehhez kell egy evangelizációs folyamat. Mi szerencsések vagyunk, hogy Violetta személyében van egy Apple hívő a Deltán belül. A hittérítő. Így, és igazából szerintem egyik legnagyobb büszkeségünk, hogy mi nem csak ügyfelek irányába evangelizáljuk azt, amit a Laci meg a Violetta mondta, hogy Apple eszközöket lehet vállalati környezetben használni, egészen konkrétan a vezérigazgatónk a kiegészítő eszközként iPad-del dolgozik, iPhone-ja van, jó magam MacBook Air-rel futkorászok, ugyanúgy, mint ahogy a Violetta is, tehát egyre jobban elterjed, és ahogy Laci is mondta, igazából semmi különbséget nem látunk, ugyanolyan védelemmel, ugyanolyan biztonsággal lehet használni, és hát az ökoszisztémája, amit maga az eszközcsalád hordoz magába, én azt gondolom, hogy ez szenzációs. Ez köszönhető azoknak is, hogy ma már megvannak azok a technológiák, amikkel ezeket az eszközöket lehet menedzselni, felügyelni, ezeket hívjuk mobile device managementnek. Az Apple-nek megvan az a technológiás kapcsolati pontja, hogy nagyon sok ilyen megoldást ki tud szolgálni. Ugye mi is ezért fejlesztettük a portfóliónkat is, és majd azokat a üzleti megoldásokat, amik ezeket le tudjuk fedni. Tehát tényleg az adatok is biztonságban vannak. Nagyon fontos kérdést szeretnék föltenni. Egy kis történelem. Ugye az Apple, a Steve Jobs visszaérkezésekor egyébként azért lett Microsoft kompatibilis, mert van ez a Bill Gates nevezetű srác, aki adott pénzt, de hogy nagyjából 2019-ig Intel processzoron működött. És utána elkezdte ezt az új. Azért mondtam, hogy nagyjából, mert most itt a termékszám alapján nem tudnám visszaidézni, hogy pontosan mennyire gondolok, de hogy volt egy váltás, és átmentek ebben az új típusú chip szállításba. Ez ahhoz képest, amiről beszélünk, vállalatok működésében, a grafikai stúdiók életéből, meg egyáltalán az építész irodák közegéből, hogy lépett ez tovább ez a gép, vagy maga a technológia? Alapvetőleg maga az Apple ökoszisztéma már jó ideje túllépett a kreatív iparágon, már nem csak a grafikusoknak tudjuk ezeket ajánlani, illetve videóvágásra, tehát nem csak a filmipar tudja ezt használni, hanem például a felső vezetési cégeknél, vagy akár adminisztratív feladatokra, egyszerűbb feladatokra, MacBook-ereket rengeteg cég kezdett el alkalmazni, vagy éppen a pénzügyi szektorok is nagyon szeretik a Mac-eket, mert stabil, pontos, gyors, és akár 5-7 évig tudunk használni egy Mac-et, tehát a teljes tulajdonlási költsége az egyébként remek, tehát hosszú távon árértékarányban nagyon-nagyon megéri Mac-re váltani. És az új csipekkel, az MS csipekkel, amikről te beszéltél az imént, amiket megemlítettél, ezekkel pedig még inkább egy megbízhatóbb, stabilabb rendszert kaptunk a kezünk alá. És ez az, ami szerintem a vállalatoknak jelenleg nagyon sokat számít, hogy valami olyan eszközön tudjanak dolgozni, amire mindig számítani lehet bármilyen környezetben. Legyen az akár a terepi munka, vagy akár egy vezérigazgató mindennapi életében, ahol elképzelhetetlen az, hogy mondjuk eszköz nélkül maradjon. A vezérigazgató helyettesként te hogy éled meg az Apple termékedet? Én nagyon szeretem, megmondom őszintén, ahogy Laci is mondta, amikor én ilyen hurrá optimizmussal meséltem neki nagy örömére, hogy figyelj Laci, elnyertük a szerződést, mi vagyunk az egyik pilotprojekt Magyarországon, és nagyon büszkék vagyunk, hogy a kevés olyan rendszerintegrátorok közé tartozunk, aki egy Apple hivatalos viszonteladó és rendszerintegrátori mi voltal rendelkezünk és minősítéssel. Én azt gondolom, hogy Laciék, 2 órán belül így hozták és lerakták nekem az asztalomra a MacBook Air-t, semmi különbséget nem látom, ugyanazok a nem csak Microsoft alapú termékek, hívjuk ezt Office 365-nek, hanem különböző vállalati, specializált alkalmazások is tökéletesen jól futnak, és hát ugye a security oldalt azért át kell adnom a Lacinak, mert ugye az összes eszközünk, legyen ez telefon, legyen ez táblagép, vagy notebook, az mind felügyelet alatt van, nyilván egy tőzsdén levő anyavállalattal ugye a fejünk fölött, ugye nekünk is kötelező a biztonságot maximalizálni, és azt gondolom, hogy eddig problémamentesen működik az egész, de inkább a Lacinak át is adnám a szót. De még mielőtt átadnánk a szót, nekem ugye a gazdaságossági része is érdekel. Hiszen amikor költséget tervezünk egy vállalatnál, akkor azért nagyon fontos, hogy mennyi időre tervezzük, és oké, hogy Violetta itt azt mondta, hogy megéri,
meg jobban megéri, de ugye ezekkel a szavakkal a legjobb esetben, ha bemegyek a tulajdonoshoz vagy a vezérigazgatóhoz, akkor a pingvinezésre elég, tehát hogyan tudunk hozzá valami megtérülési százalékot, ezt így tudnám. Figyelj, fehér pingvint még nem láttunk, de én annak képzelném magamat. Én azt gondolom, hogy amikor a megtérülésről beszélünk, amit a Violetta említett TCO számokról, én azt gondolom, hogy egy ilyen MacBook Air, és maradjunk a notebook esetében, azt gondolom, hogy nevetve egy 5-7 évet lazán kiszolgál. Úgyhogy én azt gondolom, hogy e tekintetben nagyon nagy tévedés nem lehet. Én most az árakban is szeretnék, tehát mindjárt adom Laci a szót, mert a security kérdés még keményebb lesz. De hogy az árazásban a múltkor egy vezetővel volt mert hát néha szoktam tervezni még büdzsét, és hogyha a büdzsé tervezésnél azt mondom, hogy Apple, akkor nagyon sokan azt mondják, de az drága. És én ebben a ez drágában szoktam azt kérdezni, hogy nézzük már meg a vezérigazgató úrnak azt a laptopját, amit ő kinézett magának, és ő kinézett magának egy ilyen, most árakról is tudunk beszélni, mert mit tudom én, 600 000 forint körüli gépet. De 600 000 forintért van már meg. Igen. És hogy ehhez képest tudom azt saját magamról, most nem vagyok álszent, én is ezt használom, de hogy azért használom ezt, mert a hozzátartozó infrastruktúra és a teljesítmény értéke is jóval meghaladja azt a képességet, amit egyébként más típusú, hasonló árkategóriában lévő laptopoktól kapok. Ez azt jelenti, hogy 34 órát utaztam, a 34 órából 20 órát kiszolgált a gép. És nem tudtam venni töltőt, csak a 20. óra végén, mert ott volt egy stop. Erről mi a véleményetek? Hogy lehet ezt jól evangelizálni, hogy ezt a szép szót használjuk? Ugye, amikor költséget számolunk, vagy költséget nézünk, akkor nem csak a beruházási költséget nézzük, az sem mindegy, ugye, hogy CAPEX vagy OPEX a tétel, de maga az első beruházás előtt, amit meg szoktunk még nézni, az az, hogy a jelenlegi eszközpark milyen gépekből, vagy milyen eszközökből áll, milyen konfiguráció, stb. Mire használják őket, mennyi hibajegyet generálnak ezek a gépek, mert hogy a Mac-eknél elenyésző egyébként az, hogy mennyit kell az IT-nak foglalkoznia ezekkel az eszközökkel napi szinten. Az Apple az eszközeit annak mérvadóan tervezi, hogy mindenki tudja ezt használni. Általában, hogyha azt mondjuk, hogy 3 évtől 99 éves korig odaültetsz egy MacBook Air elé, vagy egy iPhone elé, vagy egy iPad elé egy embert, akkor ő nagyjából vagy órákon, de megkockáztatom, hogy egy napon belül biztosan fogja tudni használni. Itt nem az a logika, mint amit megszoktunk a 90-es években az első gépeknél, vagy a 2000-es években akár a PC-knél, hogy mondjuk 4-8 lépésben érjük el a beállításokban azt a funkciót, amit mi keresünk, hanem konkrétan itt nagyjából 2-3 lépés, nagyon maximum. De egyébként van egy Spotlight keresünk, amiben, hogyha beírjuk, amit keresünk, az lelistázza azokat a lehetséges opciókat, amit mi valószínűleg keresünk. Tehát rendkívül egyszerű a használatuk ezeknek az eszközöknek, illetve emiatt ugye nem kell betanítási költséggel számolnunk, ugye a kevés hibajegyet már említettem, a hosszú élettartam, emiatt ugye jó árérték arányúak ezek a készülékek, illetve még amit nagyon fontos megjegyezni, hogy a maradványértékük ezeknek a gépeknek jelentősen magasabb, mint a hasonló konfigurációs nem macOS futtató eszközöknek. Laci, akartál valamit mondani? Igen, annyi mindent akartam kiegészíteni, azt megpróbálom, hogy egybefoglalni, mert különböző részeken haladtunk. Ugye említette az eszközöknek a felhasználhatóságát, egy nagyon fontos dolog kimaradt, hogy ma már az Apple eszközökkel, akár egy MacBook Air-rel is, vagy egy MacBook Pro-val, vagy egy iMac-kel, már lehet AI-t kiszolgálni. Tehát mindenkinek van saját AI magja, és olyan felszereltsége, meg olyan kialakítása van, hogy tudja ezeket futtatni saját magán is, ez nagyon-nagyon fontos, főleg most, hogy mindenki a saját házon belüli elemekről beszélget. Egy ilyen eszköz, ezt meg lehet támogatni. Mi pont csináltunk most egy ilyen projektet, a reklámhelye volt. A következő, amit Laci mondott, hogy
mindent lehet integrálni a rendszerbe, és nagyon sok minden alkalmazás fut rajta, de mindig javasoljuk az ügyfélnek, hogy ezt előzze meg egy konzultáció a szakértővel, felmérni, hogy mik azok az alkalmazások, amiken esetleg egyeztetve közösen megoldást kell találni, mert kompatibilisek vele, de mondjuk azok a régebbi rendszerek, mert találkoztunk még ilyenekkel, aki nagyon-nagyon régi könyvelőszoftvert használ, és nem is Windows 10, hanem az XP-vel kompatibilis, ott azért lehetnek olyan problémák, hogy azokat érlegelnünk kell és át kell nézni. Van egy nagyon fontos kérdésem. Akkor, amikor céges oldalról közelítem meg. Ugye van egy jelenlegi gépparkom, és ugye OPEX-CAPEX. Ezt említette Violetta. Milyen olyan szolgáltatási csomagotok van, amiben ezt ki lehet elégíteni? Mindenne. Ezt a típusú dolgot. Kihez forduljak? Belenyúltad a két kollégám szerintem a legautentikusabb ebbe. Igen. Tehát mindenféle szolgáltatást mellé lehet rakni, és mellé is tudunk adni, meg szoktunk is. Milyen olyan konstrukciót lehet tőletek választani, amivel hosszú távra nálam maradhat egy gép, de amikor lejárt ez az időszak, amíg, 2-3 év, és utána én szeretnék egy újat. Mit tudok csinálni? Nos, a nagyvállalati szegmensben történő értékesítés alapján tudjuk, hogy mennyire fontos és fájó pont a CAPEX, OPEX kérdés általában, úgyhogy az OPEX-re kihegyeződve van nálunk Delta as a Service nevű szolgáltatás, amelynek keretein belül lehet részletfizetésre, illetve bérleti konstrukcióban gépeket, iPad-eket, iPhone-okat, tehát bármilyen Apple eszközt vinni tőlünk. Mi a minimum darab? Egy. Igen. Akár egyre is számolunk, igen. És Laci, magát a védelmi funkciókat is lehet valahogy erre mondjuk rátelepítetni, és tőletek szolgáltatásként igénybe venni? Ugye, amit mondtam, hogy magában az Apple-nek a megoldásaiban is található már rengeteg ilyen, amit ugye be kell állítani és konfigurálni, de természetesen, ahogy mondtuk, minek megvannak azok a kompetenciáink, és megvannak azok a kollégáink, akik ezeket már zökkenőmentesen be tudják léptetni egy mobil device managementbe, tudják felügyelni, sérülékenységmenedzsmentet tudnak ráhúzni, sőt, olyan értesítéseket tudnak kialakítani, vagy olyan megoldásokat, amivel az összes alkalmazás szinten lehet szabályozni magát az eszközt. Milyen alkalmazást lehet rárakni, legyen olyan alkalmazás, ami vállalati szegmensbe, vállalati felügyelet alá tartozik. Tehát ilyen nagyon lehet. Tehát nagyon részletesen szét lehet cizellálni az egészet, és különböző szinteket tudunk meghatározni ebbe. És tehát, hogy van-e ilyen unboxing élményetek? Tehát, hogy elviszik a gépet, és akkor még én nem tudom, bonthatom ki. Abban az esetben, ha nem kér semmilyen fizikai beavatkozást igénylő szolgáltatást, akkor természetesen ő bonthatja ki, és neki lehet ez a New Product Experience. Hozzátéve ugye a szolgáltatás, amit mi tudunk nyújtani, és ami közös, és az Apple-lel karöltve, ugye, ahogy beszéltük, hogy van az Apple Business Manager, amivel tudjuk már előre felkonfigurálni az eszközöket, meg tudjuk, hogy mik fognak jönni, azt is meg tudjuk csinálni, hogy kibontja a kolléga, vagy a munkavállaló az eszközt, igen, origináltan, bekapcsolja, és az első bekapcsolástól kezdve lemegy rá az a profil, amit mi már előre fölkonfiguráltunk, hogy a vállalati profil megfelelő háttérrel, megfelelő jogosultsági szinten, megfelelő alkalmazáson, és tényleg ott van egy olyan, hogy hát bevallom férfiasan, azért Windows-on ilyet még nem mindig láttam. Tehát, és ez tényleg egy ilyen, ott van egy eszköz, amit ugye Lett is mondta, a bekapcsolástól számítva 1 órán belül használhatom mindenre. Ezt hívják Zero Touch Deploymentnek az MDM világában, Mobile Device Management világában. Ugye, ahogy Laci is említette még az elején, rengeteg ilyen MDM megoldás létezik, nagyjából 40 féle. Most egyetlen egy nevet sem szeretnék felsorolni, mert reklámnak minősülne. De vannak jobbak, vannak kevésbé jobbak. Igazából minden egyes esetben, hogyha felmerül ennek az igénye, akkor meg kell vizsgálni az adott vállalatnál a lehető legjobb opciót, hogy mi lesz nekik jó, mert minden MDM másra való. Nem mindegy, hogy azt kérik mondjuk, hogy egy autógyárban azonnal tiltson le lokáció alapon a kamera, tehát ne tudjanak belül ipari kémkedni, fotózni, stb. Vagy éppen azt kérik, hogy csak legyen egy olyan vállalati alkalmazás rajta, hogy bekapcsoljuk a készüléket, amit ők fejlesztettek le, és az egyből menjen rá, vagy akár legyen rajta bármilyen másik app. Tehát, hogy vannak szintjei az MDM-nek is. Tehát abszolút támogatandó dolog az, hogy minden cég, ahol csak lehet, mondjuk 5 főnél többen vannak, ott már indokolt lehet egy alap MDM,
sokkal egyszerűbbé teszi az IT életét is, illetve ki tud váltani rengeteg fejfájást, mert hogy vannak olyan megoldások is, ami képes arra, hogy fel tudjuk oldani vele az eszközt. Akár Apple ID, tehát Activation Lockot, aktiválási zárat, akár jelkódot le tudunk róla törölni, teljes adatot tudunk róla törölni, vagy éppen, hogyha elveszik, akkor le tudjuk tiltani távolról, vagy akár meg tudjuk nézni, hogy hol van lokáció alapon az az eszköz. Voltak olyan projektjeink többek között, hogy oktatási intézménynek kellett eladni úgy eszközöket, nem laptopot, eszközöket, hogy ahogy bementek egy órára, ott megjelennek az órának az anyagai, és akkor azokat tudják a diákok használni. Visszamérő kérdéseket tudtak rá deployolni, vagy kiküldeni rá a tanárok. Tehát vannak ilyen izgalmas projektek, volt olyan is, hogy lokáció alapon kellett mondani, hogy amit mondott a Letti is, hogy itt működik minden, ha onnan kimentek mondjuk egy háromszögből, vagy lokációból, akkor elveszett módba kapcsolt a telefon, semmit nem tudtál vele csinálni. Nagyon fontos gondolatokat említettek, és méghozzá pontosan a Deltánál az Apple termékek értékesítése nem egyenlő a klasszikus doboztologatással. És ha már itt ilyen példákat mondtak, ugye eszközt eladni azt gondolom, hogy manapság, főleg az Európai Unión belül nem egy kihívás. Viszont ha egy eszközt adunk át, és mindaz, amit elhangzott korábban egy szolgáltatás nélkül, legyen ez egy biztonsági security szolgáltatás, vagy egyéb más, az gyakorlatilag hátráltatni fogja az ügyfelet, hiszen az ügyfel nem tudja, hogy mit kell és hogyan kell ezeket integrálni a rendszerébe, stb. És pont egy nagyon, nagyon érdekes tapasztalatot hagyosszak meg, szintén név nélkül. Ugye a Deltának elég széles az ügyfélköre, és az egyik ügyfelünk pár hónappal ezelőtt felhívott bennünket, hogy szia Laci, van egy kis gond, kicsit furák a dobozok, és kicsit furák a matricák a hátulján, és azok a vonalkódok. Nem elhúzva a podcast beszélgetést, hát Egyesült Államok beli szürke import termék érkezett, és azt tudtuk javasolni az ügyfélnek, hogy akkor azt nagyon gyorsan csomagolja vissza és küldje vissza. Több dolog miatt is. Az egyik dolog az, hogy az Apple konkrétan leírja azt, hogy különböző régiókba szánt termékek, bár működnek, azt a 100%-ost, amit ugye egy Apple eszköztől elvárunk, minőséget nem minden esetben tudja produkálni. Ez telefonoknál, vagy a cellulár termékeknél nagyon fontos. Második, a garancia, és még ragozhatnám ezt a történetet. Mi, mint Apple hivatalos rendszerintegrátor Magyarországon, mi mindig azt mondjuk az ügyfeleinknek, hogy nagyon sok helyen lehet Apple eszközt vásárolni, aluljároktól kezdve a kis zugos utcákon keresztül át, viszont az a 100 kötőjel 1000, 10 000 forint olcsóság közép-hosszam távon biztos, hogy nem fizetődik meg, és pontosan azért, mert amit mi Deltaként kiadunk a kezünkből, ahogy a Laci is, meg a Violetta is mondja, az 100%-os betonbiztos, mert körbe van bástyázva minden olyan szolgáltatással, legyen ez security, üzemeltetés, szerviz, minden vagy akár más, kiterjesztett garancia. vagy kiterjesztett garancia, amivel az ügyfél igazából, ahogy te is mondtad az elején, ő igazából csak használja, és egy idő után, ha adott esetben olyan konstrukcióban keres meg bennünket, akkor x idő után lecseréli, megkapja a legújabbat, és megy tovább az egész működése a cégnek. Ezeknek a rendszereknek ugye, hogy mondjuk a laptopodat le tud menteni, egy third party megoldást kell kitalálnod, hogy valamelyik megoldással te erről tud csinálni egy kopit. Akár egy image szintűt, akár bármilyen. Ugye a Time Machine be van építve a Mac-ekbe, ahol én meg tudok adni akár egy hálózati meghajtót, vagy egy földugott USB meghajtót, bármit, hogy te adott időnként oda csinálj egy mentést, és itt jön az, amit mondasz, és ami egy nagyon-nagyon jó dolog szerintem is, hogyha a MacBook-oddal történik valami, mert volt egy ilyen sztorink, és az egyik beszerzési igazgatónak meghalt a laptopjába, a MacBookjába, azt hiszem kijelző, vagy nem tudom milyen, megkapta az újat, oda ment a kolléga, és 1 óra múlva hisztek, hanem 1 óra múlva tudta használni a gépét ugyanúgy. És ugye kellett az, hogy megkapjuk a másik gépet, de 1 órán belül már működött, és mindezt azért van a Time Machine be volt állítva, csinált egy mentést, egy komplet mentést, még a leveleket is mindent, a megnyitott Word-et is vissza tudtuk kapni teljes egészségében. Úgyhogy
És egy olyan dolog, egy olyan előre mutató, innovatív dolog, ami szerintem versenyképessé teszi más eszközökkel szembe, és amit mondjuk egy top vezető, ha elgondolkodik rajta, akkor ezt nem tudja visszaadni semmi sem, mert hogyha neked elveszik egy top vezetőnek mondjuk az adata, és tudjuk, hogy mindenki file-szerverre dolgozik, ugye mindenki, de azért vannak olyan dolgok, amiket ezek a vezetők szeretnek a saját eszközöken tárolni, ha az elveszik, akkor az nagyon tud fájni. És ugye ezek a megoldások, ami be van építve, mondom még egyszer, és ez a fontos, ezekkel ez kiküszöbölhető. Ezt a szálat ne felejtsük el, de most van egy személyes. Hozzunk be egy személyes szálat, mert hogy Személy László podcasttársam minden alkalommal a műsorba becsempész egy olyan dolgot, ami nem a műsorhoz illik, de minket érdekel, és a hallgatókat is. A mai nap arra kíváncsi, hogy milyen volt az élet eszközök nélkül a fiatal korotokban. Ez egészen konkrétan ez a kérdés. Tehát gyerekkorotokban mit csináltatok eszköz nélkül? Ki kezdi? Hát kezdhetem én, hogy gondoljátok, de nálam nem, hogy nem volt, hanem eszköz se. Nálad a phishing Igen. Nálam az úgy nézett ki, hogyha édesanyámat kérdezitek, hogy az ilyen futással telt, mert általában mindig mindenki kikaptam, tehát én nagyon jó gyerek voltam. Ugye nálunk tényleg akkor még nem volt, még a telefon is ilyen ritkaság számba ment, meg a parabola antenna, aztán ez világi csoda volt. Úgyhogy nálunk azzal telt, amivel régen a klasszikus, és amit említett, és amikor itt beszélgettünk az elején, a Pál utcai fiók elmentünk, és bandáztunk, rohangáltunk, fociztunk, bicikliztünk, nagyjából ebből telt az élet, az eszközök előtt. Én a 90-es években születtem, 31 éves vagyok, tehát még pont az okostelefonok világa előtt, még mielőtt nagyon bejöttek volna. Kisfaluban nőttem fel, innen Üszkve 130 kilométerre. Mi is a bandázással töltöttük a kis időnket, bicikliztünk, kergettük a tyúkokat, volt minden. Aztán nem is tudom, akkor tájt kezdtek el bejönni a PDA-k. az nagyon nagy dolog volt. Láttam egy PDA-t apukám haverjánál, és úristen, ez mi? Volt ilyen tolla is, nagyon, nagyon menő volt. Aztán persze nem lett belőle semmi, mert hogy én is akartam, de apa azt mondta, hogy nem neked való. de az így megmaradt egy ilyen örök emléknek, hogy az első PDA, amit így a kezembe fogtam. Aztán akkor tájt jöttek be ezek a Walkman mobilok. Azt hiszem, így hívták, igen, Sony. Sony-nak volt. Nagyon menő volt. Úristen, infrán küldözgettük egymásnak a csengőhangokat. Imádtam. Térjünk vissza egy picit, és maradjunk ezen a vonalon, hogy mennyire nehéz betanítani egy felhasználót Apple usernek. Attól is függ, hogy előtte milyen eszközöket használt. Van-e bármilyen korábbi tapasztalata a rendszerekkel, iOS-szel, macOS-szel, iPadOS-szel, watchOS-szel, bármivel. De alapvetőleg nagyon-nagyon egyszerű. Ha elvonatkoztatunk attól, ahogy mondjuk a Windows működik, vagy egy Linux akár, vagy az Android OS, akkor ne vonatkoztassunk el, tudjátok mit? Egy Androidot egy rendes piramisként tudnék ábrázolni. Az, hogy megtanuld ezt jól használni, meg kell tudnod tanulni hozzá az alapokat, ami sok. Tehát kicsit bonyolult. Legalábbis az én szememben bonyolult Apple userként, Apple felhasználóként. Viszont az Apple piramisa pedig pont egy fordított piramis. Ott bárki tudja alapszinten használni. 3 évestől egészen 99 éves korig. Odaadod neki, és pár órán belül biztos, hogy kiismeri. Mert hogy minden a lehető legegyszerűbben van kitalálva, vagy a lehető legegyszerűbben elérd, meg tud csinálni. És amikor már ilyen macOS szerver téma van, vagy ilyesmi, na ott nyílik ki a piramisunk, és ott kell rengeteget tanulnod. De az már egy olyan szint, amire a legtöbb felhasználó nem jut el, vagy nem is szeretne eljutni. Az tényleg egy nagyon, nagyon magas tudásszint. Tehát azt kell, hogy mondjam, hogy egyébként különös, vagy különleges, illetve nagyon nagy időtartalmú, vagy erőfeszítéssel járó betanításra nincs szükség. És Laci, a security rész az mennyire a betanulás része? Vagy kell-e külön betanítani, hogy most leülünk és tanulunk menteni? Azt mondják, az a jó security rész, amit te nem látsz, és mégis biztonságban vagy. Tehát effektíve a mentés egy olyan, hogy azt egyszer bekonfigurálod,
és onnantól kezdve nem veszel észre semmit, legalábbis a felhasználó nem vesz észre semmit. Akkor vesz észre valamit, amikor szól nekem, hogy vissza kéne állítani egy fájlt, mert véletlenül letöröltem, vagy felülírtam, és akkor megmondják, hogy van egy ilyen, és akkor megjelenik a csoda, hogy ha tényleg itt van, minden vissza lehet állítani. Vagy ugyanaz a fájlszintű titkosítás, azt se kell feltétlenül tudni mindenkinek, viszont amikor kompromittálódik egy laptop, vagy elvisznek egy laptopot, ezt hívom kompromittálódásnak most, akkor én teljes biztonságban tudom magam, mert megnyomok egy gombot, elveszett módba teszem, és hiába szedsz ki belőle bármit, a hardveres titkosítás miatt nem fog tudni visszafejteni, mert minden egyes ilyen kütyűnek, és amit mondtam, egy saját csípje van arra a titkosításra, saját metódus, saját kulcsot használ. Úgyhogy effektíve, amit mondtam nektek, az a jó, amikor a felhasználó nem is tudja, és mégis biztonságban. És parancsolj. Csak egy gondolat az egészhez, és azt gondolom, hogy mind üzleti és mind magánoldalról be tudok 2 példát hozni, ha megengeded. Persze. Az üzleti oldalról ugye Deltán belül ugye vezérigazgatónk már kiegészítő eszközként iPad-et használ, legtöbb megbeszélésre már csak az iPad-ét hozza, és azon dolgozik, és jegyzetel, és e-maileket küld, és azt gondolom, hogy ez nem csak a Violetta evangelizációjának és a szakmai tudásának köszönhető, hanem maga nagyon jó az eszköz, jó magam és MacBook Air-t használok, plusz a telefon, plusz az óra. Ez a szakmai rész, de én azt gondolom, csak ismételve, amit Violetta is mondott, hogy egyre több cég életébe menedzsment és most már középvezetői szinten is megjelennek az Apple termékek. A hordozható eszközök biztos, a MacBook Air azt gondolom, hogy még ott az elején van, de nagy felfutásra számítunk. És hát a magánoldal az pedig nagyjából hasonló, amit a Violetta mondott, hogy a család korábban Android felhasználó volt, majd beesett a családba egy evangelizátor jó magam személyébe. Ma ott tartunk, hogy a teljes család gyakorlatilag csak iOS-en van. Én is be tudok hozni egy példát. Nálunk is mindenki áttért, nagyjából mindenki, apukámat kivéve. Ő még androidos, még nem tudtam rávenni, de mindenki más iOS, illetve macOS, most már anyukám is. Tartosak. Igen. Igen, neki inkább az a fontos, hogy a munkájából adódólag, ha lejti, ne törjön össze. És ennyi. És nem érdekli, mit használ, csak működjön. Telefonál rajta, meg ejti. Egyit csinál vele. Ez fontos, hogy túlélje. Laci, Igen, van igen. kérdésem. Az egyik kérdésem Mindig az, hogy lehet. mennyire tudjuk külön választani a profilokat. Teljes mértékben. Nagyon sok gépnél az a baj, hogy az üzleti profilt, ha nem akarom engedni, akkor elképesztő komplikált megoldásokat kell csinálnom. Ugye, amit itt lett is említett, hogy nagyon-nagyon sok ilyen megoldás van mobile device management, ezeknél ugye meg lehet határozni azt, amit mondtam nektek az elején is, hogy mik azok az alkalmazások, amit te, mint céges vagyon akarsz kezelni. Mire gondolok itt? A levelezés, megnyitás, a Outlook, a SharePoint, a OneDrive, stb. Amit meg tudsz rakni egy kis feleggel, hogy hoppá, ez vállalati alkalmazás, ezért ezt a vállalat felügyelti, de az összes többi eszközödet, meg az összes többi fájlodat nem. És ezt nagyon jól meg lehet húzni ezt a határt, hogy ez kötelező is, GDPR-ra, minden az összes többi ilyen szabályozás miatt, ezeket kötelező neked is fel is kell hívni a figyelmeket. Tehát nincsen az a bonyolultság ma már, mint ami volt 5-10 évvel ezelőtt, hogy most figyelj, el kell wipe-olni az eszközt, és akkor teljes felügyeletet kell legyen, már nincs ez. Kiegészíthetem, Nyilván. nagyon jó példa van. Még előző életemben Magyarországon az egyik gyártócégnél vezettünk be egy ilyen eszközmenedzsmentet, amit a Laci említett, ami ugye a Deltának a portfóliójában is megtalálható, és hát ugye egy gyár esetében ugye az ipari kémkedés az eléggé egy kritikus tényező tud lenni. Fényképezőgép az sok mindenre képes. Így van, és képzeljétek el, gyakorlatilag úgy lett beállítva ez az eszközmenedzsment szolgáltatás, amit itt a Laci is pár gondolatban említett, hogy ameddig a munkavállaló nem volt a gyár területén, minden működött a telefonon, az összes social médiától kezdve, nem sorolom fel, Insta, Facebook, sok minden egyéb más, kamera, stb. Abban a pillanatban, amikor belépett a gyár területére, pontosan, bejelentkezett, végigfutott rajta az összes tiltás, és kizárólag csak arra a funkciókra, azok a megoldások működtek, amit beállított ugye a security osztály, illetve a különböző menedzsment szinteken volt engedélyezve adott esetben hangfelvétel, kamerafelvétel,
de azt is felügyelték. És azt gondolom, amit a Laci mondott, ezt csak kizárólag olyan szolgáltatók, rendszerintegrátorok tudják végezni, amik olyan magas szinten szolgáltatják ezeket a biztonsági megoldásokat, mint például a Delta, és azt gondolom, hogy ez már manapság az üzleti életében egy ilyen elengedhetetlen 1.0. Tehát ez a minimum. Hát ez a belépő szint. Így van. Pláne úgy, hogy ha most Lacival egymásra nézünk, annyit mondok, hogy NIS 2 pontosan tudja, hogy Még azok, amikre meg kell felelni, igen? Csak azért, mert ma reggel security rendezvényről jöttünk Lacival. És van egy kérdésem, amit lehet, hogy már említettünk, de egy kicsit kifejthetnénk. A szervizelés kérdés. Erről szerintem nagyon keveset beszélnek. Mindig arról beszélünk, hogy szervizelés, de hogy hamar ott lesz az eszköz, de hogy milyen sztoriaid vannak szervizeléssel kapcsolatban? Általában ugye szerintem minden gyártó életében a szerviz az egy szükséges rossz. De a vállalatok életében is ez elmondható, de számítani kell rá. Ahol van eszközpark, ott lesz valamilyen probléma, mindig lesz valamilyen probléma. Vagy a felhasználótól ered, vagy ritkább esetben Apple termék esetében hardveres lesz a probléma, vagy egy egészen könnyen javítható szoftveres problémával fogunk szembenállni. Én 2016 és 2018 vége között szervizes voltam, iOS technikus, illetve később macOS technikus is. Mind hardveres, mind szoftveres javításokat végeztem. Hivatalosan, tehát az Apple vizsgázott technikusa vagyok, a mai napig ez egy olyan cím, amit nem vesztesz el, akkor sem, ha már kijöttél, vagy eljöttél a szervizből. Nekem a karrieremben ez a 2-3 év, amit a szervizben eltöltöttem, ez mind a mai napig egy ilyen highlight, ha így lehet fogalmazni. Nagyon-nagyon szerettem ezt az időszakot, nagyon szerettem szerelni, megoldani a problémákat, akár úgy, hogy lent voltam a szervizpultban, bejöttek az emberek ugye az eszközeikkel, nézd, ez a problémám. És tudtam azt, hogy ez nem hardveres. Imádtam. Élveztem azt, hogy különböző problémákkal jönnek, és én azt megoldhatom. És nagyon sokszor volt az, hogy nagyon kedves kollégáimmal dolgoztam együtt, és innen is nagyon szépen köszönöm nekik azokat a megértő időket, amik mellettem teltek el, mert volt olyan, hogy egy ügyféllel kint voltam 1,5-2 órát. Vannak még erről nagyon vicces videóim, hogy mit csinál mondjuk egy iPhone, aminél beakadt valami, és konkrétan amikor lezártad a készüléket, akkor ilyen lézerkart hang volt. És minden egyes esetben ezt csinálta. Ezt nyilván egyébként nagyon egyszerű orvosolni. Egy biztonsági mentés, de nem teljes mentés, hanem csak a felhőbe felmentjük az adatokat róla, és egy teljes újratelepítés, le kell róla törölni mindent egy Mac-kel, és utána pedig a felhőből egyenként az adatokat vissza lehet nyerni internet kapcsolaton keresztül, de teljes mentést ilyenkor ne tegyünk vissza, mert visszarakjuk a hibát is nagy eséllyel. Hát a tippek és trükkök rovatot is azt hiszem, Kimerítettük. azért hagyj egészítsem ki Violettát, mert nagyon érdekeset mondott itt a szervizeléssel kapcsolatosan. Nem olyan régen mi nyertünk egy közép-kelet-európai, talán egyik legnagyobb táblagép tenderét, ráadásul versenyszférába. És az ügyfelünk, aki ezt a versenykiírást elindította, konkrétan azért írta ki a pályázatot iPad-ekre, mert már korábban is ezt használta. És teljes meggyőződéssel mondta, hogy ő nem szeretne más eszközt nyúlni, annyira alacsony a meghibásodási ráta, hogy ő szeretné ezt továbbvinni, és köszöni szépen, és hát nyilván igyekeztünk mindent beleadni, és sikerült ezt a ügyletet elnyernünk, és mondom, nagyon büszkék vagyunk, hogy tehát közép-kelet-európai legnagyobb ügyletét sikerült elvinnünk az idei évben. Igen, legalábbis iPad-ekből, amiről tudunk. Ennek az ügyfélnek elképesztően fontos az, hogy az eszközök mindig stabilak legyenek, megbízhatóak, működjenek, tehát nem lehet kiesés. Egy perc kiesés is több ezer euró kiesést jelent nekik. Tehát olyan szektorban dolgoznak, úgyhogy a stabilitás mindenek felett volt a jelszó, és emiatt lett iPad. Egyetlen kérdés maradt hátra, mert lejár a műsoridőnk. Mit gondoltok a jövőképről? És egy kicsit mindegyikőtöket szeretném így egyben megszólítani, hogy mit gondoltok erről az Apple jövőképről? Mi várható az elkövetkezendő időszakokban?
Valószínűleg azok a termékek, amiket majd 5-10 év múlva látunk, azokat jelenleg ebben a pillanatban is laboratóriumban tesztelik már Cupertinoban, ez a tendencia. Nem mindig az Apple az első a legújabb dolgok terén, a legújabb funkciók, legújabb hardverek, stb. Terén, viszont azt kijelenthetjük, hogy az Apple az egyetlen olyan gyártó, aki orvérzésig tesztel mindent még miatt megjelenteti. Tehát hogyha ez a funkció, vagy ez a hardware megjelenik, az biztos, hogy működni fog. It just works. Ez is egy motto az Apple-nél. Köszi. Én amit láttam az elmúlt mondjuk 20 éven fejlődést, én nekem volt szerencsém kezembe fogni Macintost. Ugye azok a nagyon régiek. Műanyag háza volt, még neki ilyen kis fehér, kis baba ékszer, és ahhoz képest, hogy most hogy néznek ki ezek az eszközök, én úgy gondolom, hogy mind sebességben, mind kapacitásban, mind pedig, amit mondott lett is, mind az AI, mind pedig a cloudos megoldásban szerintem jelentős kiugrás lesz pont azért, mert most már egyre többen és egyre jobban nyílik ez a földről elrugaszkodott. Eddig minden on-premise volt, és most már egyre jobban nyitnak a cégek is a felelős megoldások felé. Meg ugye mondtam nektek, hogy az AI az most itt tényleg átveszi a terepet, illetve elkezdte átvenni, és nem csak a mindennapi életben, hanem tényleg azt látjuk már, hogy fejlesztők ezzel dolgoznak, akkor konfigurátorok ezzel dolgoznak már. Tehát biztos, hogy ez egy olyan irány lesz, amiben az Apple tudja, hogy ugyanúgy, mint hogy minden másban is ilyen élvezető szeretne majd lenni. Én ketté választanám a választ. Ha a hardware-t nézzük, én azt gondolom, hogy egyre több olyan eszköz fog megjelenni, ami hordozható. Ugye egyre kisebbek, stb. Én imádom az én órámat, mert hogy igazából már nem is kell vinnem a telefont magammal, hiszen elszínes, úgyhogy kis fülhallgatóval bárhol, és fizetni tudok, és sajnos lejön éjfél és fél egy között is az e-mail üzenet, amit meg lehet most már verbálisan válaszolni, de ezek szenzációs dolgok ebbe a tekintetbe. Én nagyon-nagyon várom, jelenleg még pletyka szinten futó, de várhatóan közeljövőben megjelenő, már kihajtható iPhone-t. Az nekem kicsikét a régi Nokiás időszakomat idéz, és az munkaeszközként szerintem zseniális lehet. Illetve hát amit a Laci és Violetta által is elhangzott, egyre több mesterséges intelligenciával működő kiegészítőket. Tehát én manapság már nagyon kevés e-mailt írok, mert a legtöbbet már diktálom. És egészen komoly vesszőket, kötőjeleket gyönyörűen meg tudja írni, és nagyban segíti a napi munkánkat, ez a mesterséges intelligencia, és én ebben rohamos fejlődést várok még a közeljövőben. Parancsolj! Ja, ami most már megfigyelhető az is, hogy most már vannak olyan fülesei is, ugye, hogyha a AirPods-ai, amik már képesek valós időben fordítani. Igen. Tehát ha belegondoltok, egy olyan opció, hogy és azt most viccesen mondom neked, hogyha ugye egy Japánt hozta fel Laci, hogyha én most egy japán hölgyel élnék együtt, elég lenne bedugnom a fülembe ezt a két eszközt, és tudnánk egymással kommunikálni úgy, hogy én azt a nyelvet nem tudom beszélni. Ez kicsit ilyen 90 Days. Igen. Ha belegondolsz, simán megoldható a mai technológiával. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok. Köszönjük, hogy Köszönjük itt voltatok. szépen. Köszönjük a meghívást.